Hello. Hello. Ugye gyors ellenőrzik egy hangot. Ez még nem az aktuális. Erisz ide? Na, van hang? Ezt nem hallom saját magamat. Halló? Nincs hang. Most van hang. Miért nincs hang? Lehet tudni? De még mindig nincs hang szerintem. Vagy? De van. Na, most a tuti. Valamiért késett a hang. Meg nem is volt. De már itt vagyunk. Cső. Hello. Hello minden... Oh. Hello mindenki. Nem a budiba hagytuk abba, az a helyzet, de kicsit mászkáltam már. De még nem csináltam semmit. No, hogyha minden igaz, akkor most lesz majd seprünk. Ugyanis repülni megyünk. Hello. Repülészeti oktatásra megyünk. Állítunk, visszanyomjuk ezt a varázslatot, mert ezzel lehet sebezni. Ó, megyek. Itt megyek. Átverés, mert nekem erre kell jönnöm. Hiába arra jelzi. Na, megüti? Hát egy gyilkosság szemtanúja vagyok. Menjünk vissza, mielőtt még bajunk esik. Szevasz. Hopp. Hú, mit fogunk repkedni? Azt a mindenit. Ez mi? Van benne egy láda. Ákos. Olyan rég beszéltünk, mi újság van? Te nem játszol ma amúgy? Mondtad, hogy akarsz játszani. Aha. Everybody grab a broom and we shall get started. Mondtad, hogy akarsz délután játszani tegnap. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Az is jó. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. 16-os szintű vagyok amúgy. Megnéztem. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher,
step up to your broom. Say up firmly and clearly. Then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up. Ooh, huh? Thank you. Now, your turn. Up. Up. Up, you stupid ratty school broom. Na mondd, hogy up. Up. Ez könnyű. One Ez leg könnyű over, volt. so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Hát, igazi varázslók vagyunk. Egyből, elsőre. And if you hear my whistle while you're in flight, Én direkt így csináltam meg. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do Wish I take had my care. own broom. The brooms are school property. I want them This is returned in brilliant. one piece. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Remélem van nitró seprűbe. This next set of rings will take you around Ez the amúgy? grounds. What a view. Hello. Nice day for a flight. Ha! Csal. Good. I've got this. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as the first year. Ez amúgy kemény. Jaj. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Amúgy jobb a repülés, mint a Harry Potter első részében. PS1-en játszottam vele múltkor. This is rather fun. Nagyon kemény volt. Nem nagyon hangos a zene? At the moment, Na jó van. I say, I watched you fly Akkor through jó. those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. Mit akar ez a I'm Everett bedajerolt hajú Proctor. srác Am tőlem? I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? Can't say no to Nyomjuk. that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. Most amúgy körbevezet Flying so minket? quickly. Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Micsoda speed. Now that's more like it. You sure Ez you're not part nitro. hypocrite? Ez a nitro. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. A Quidditch And pálya. the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back.
Ő hogy megy ilyen gyorsan? Hogy micsoda? Mi driftet lenyomtunk? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Ezt magyarázd meg a házvezető tanáramnak, mikor meglátja, hogy elvesztettünk pár pontot. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then? If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spint, which is in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Akkor megnézzük, hát ha tudunk venni egy új seprűt. Nézzük meg, hát ha le tudunk menni, és tudunk venni saját seprűt. Az amúgy elég vagány lenne. Ez lehet az? Menjünk, utazzunk le, mert ha meg nem tudunk, még nincs nyitva, mert a múltkor be volt zárva. Azt írta, hogy nem tudok bemenni. Most? Aha, most már lehet. Ki beszél? Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spint Witches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned. Thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Lássuk, mit kínál. What are we looking for today? Ez mit tud? That item is of the highest quality. Szarul néz ki. Na, ez már valami. Hát ezt hagyjuk. Mi az a lámpa ott az elején? That item is of the highest quality. Ez. Hát ezt hagyjuk. Ez jól néz ki. Legyen ez. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Nice doing business with you. Azt meghiszem. Ja, ezt találtam tegnap, képzeld el. Ja, nem meséltem. Ha itt vagy, Ákos, megtaláltam az egyik olyan pergament, amivel az olyan ajtókat tudod kinyitni, hogy vannak ugye szimbólumok, meg számok, és amolyan, hát nem is tudom, hogy mi az a játék, amolyan sudoku jelleggel kell kirakni
az eredményt, ugye. Nekem megvan az a pergamen, amivel ki tudod nyitni azokat az ajtókat. Biztos, hogy találkoztál már azokkal az ajtókkal, amiket nem tudsz kinyitni. Ez miért? Igazából mindent el lehet adni, mert ezek nem kellenek. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Benne vagyok. Thank you. Benne It'll be vagyok worth your while. határozottan. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Kicsit Imelda lányodom, Reyes will sort you nyugodtam a out. redőnyt. Ez mindig probléma. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. No, akkor hogy tudjuk előkapni itt a söprűt? Nem tudjuk előkapni a söprűt? Tehát megvettük, de nem tudjuk használni, jól értem? Hát ez baj. Az baj. Here I come. Na és csak Ákos, megmutatom neked ezt a pergament. Nem. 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 Hol van? Nem. Ez az. Ez az a... Ugye vannak a szimbólumok az ajtókon, és ki kell számolni. Tehát minden szimbólum ér ugye egy bizonyos számot, 0-tól 9-ig, és ki kell rakni azt a számot, ami középen van. És ezt a pergamen nem tudom, hol találtam, ne kérdezd. Az egyik... valahol a mapon össze-vissza járkáltam, akkor találtam valami titkos helyen. Innen mennyit vesz le a full damage? Hát semmit, jó. Szerintem ma kitörik a lábunk. Revelio. Semmi. Amúgy tegnap már jártam a tiltott rengetegbe is. Who lived here, I wonder? Bekukkantottunk. Meg egy csomó
olyan fajta ellenféllel találkoztam, amik nem voltak annyira jók. Azt a mindent, milyen szitakötő. Ó, na várjunk. Nézzük meg, ezek milyen szörnyek itt. A pókok. Van még egy valahol. Ott föngyaníttam. Revelio. Incendio. Revelio. Nincs itt semmi. Csontváz. Revelio. De mi ez a... Hallottátok ezt a susmorgást? Mi ez a susmorgás? Nem tudom. Meg az a vészjósló zene. Ó, na azt az ellenfelet nem szeretem. Ezek nagyon erősek. Ezek a lények. Nem tudom, kicsit rossz érzés, hogy megvettem a seprűt, 600 darab. My dearest Apollonia, would you care to join me for a picnic? Oh. Ricsi milyen üzenetet írt? Ezt miért nem engedte az előbb akkor? Lehet a faluban még nem engedte, csak akkor kijöttünk. Hey you, Gryffindor. Stílusosan beraktuk a gépet. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Gryffindor. Végre egy kis versengés. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Minél előbb meg kell tanulni a helyzet. Crucio átkot. Did it?
22. This is rather fun. Nagyon megkenjük a csajt. Hát nem volt ellenfél. Nem volt ellenfél. Na mit mond? That's not... You must have cheated, you... Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Na, erre vártam. I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, Emotional damage. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Na lássuk. Valaki még a... Mi? I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Így azért mindjárt más. Aha, hogy a seprő... Aha. Hát nem tudjuk permanens ezt a boostot nyomni. Közben. Jaha, nem tudunk leugrani a seprűről. Kíváncsi lettem volna amúgy. De hogyha a városban nem tudjuk a seprűt használni. Aha. Valami ilyesmire gondoltam. Na. Sometimes it seems... Oh, you're back! With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent, and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. Why would anyone doubt your ability to upgrade brooms? Oh, you'd be surprised. People get set in their ways, worry that fiddling with what's working fine will somehow ruin it.
Those people don't appreciate the sense of freedom that comes with quality broom flights, nor do they appreciate all that's involved in the creative process. I have a friend in Rome runs a shop like mine, says it's worse there. Of course, they do nap in the afternoons from what I hear. And where would we be without enhancements? I mean, if Elliot Smethwick had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to them. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. No. How to address the issue of altitude as it relates to speed? Akkor a csávó upgrade-eli a seprűt. Revelio. Valakit az Azkabant emlegette. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Revelio. Ugye oda meg nem tudunk bemenni, mert nem tudjuk a... Milyen dolgaink vannak még? Ez jó cucc lehet. Confringo. Ez itt van? Ja, ez itt van. Az is egy könyv volt, nem? Vagy egy madár volt, rosszul láttam. Sötét varázslók. Aha. A mézes falás. Tudunk itt venni valamit? Revelio. Asszunk mindenbe, az a biztos. Zárva. Zárva. Hát, amíg nem tudjuk az alohomórat, addig nem tudjuk azt kinyitni. Hogsmeade, here I come. Go down that path. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a deeracle around here. I know Most to go down there. I just thought... Gyere vissza. Well, not meant to be. Also, I may have knocked over a dustbin back there. Azért mondom, jól láttam, hogy itt repked. Menjünk, nézzük meg ezt a mellékküldit is. Hopp, ott is egy. Az micsoda? A pot is. Úgyhogy ez
benn van? Ez mindjárt más. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Hello, Mr. Pippin. You need help with the delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Az a kérdés, hogy amúgy ezek a... Például ez a potis csáv, ez hogy tud az üzlete nem csődöt jelenteni, miközben a iskolában megtanul az ember egy csomó mindent. Ott is van még egy repülő. Egy repülőlap. Nem ide kell jönni. Vagy? De ide kell jönni, csak le kell menni. Szóval megtanulunk a suliba... Ja nem, bocsánat, ez egy másik mellékküldetés. 1900... Na ne. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Nem értem még ki. Erről majd kell csinálnom egy screent. Nagyon komolyan néz ki. Meg kell majd annak hozni még egy kis erősítőt. Ja, Ákos, akartam kérdezni, hogy mit jelent nálad ez a csatornapontból kiváltható figura plusz, azt hiszem figura plusz van odaírva talán? Tegnap már akartam kérdezni, csak csináltuk ugye az overlay-t, aztán nem akartam közbe bezavarni más témával. Aha, ez tök jó hangzik. Amúgy ezek a figurák utána megvehetőek, vagy... Seems pleasant enough. Én csak azt mondom, hogyha én például csak magamból indulok ki, ha mondjuk választok egy olyan figurát, amit te mondjuk abszolút nem a te világod, viszont
Mondjuk nem tartanád meg. Mondjuk az mondjuk tök jó. Nem tudom mennyi. 8000 pont, ha jól láttam. Ha jól emlékszem, akkor... Minket. Tehát nem tudja, hogy minket vár, de minket vár. Revelio. That Pippin should have been here by now. Hiszem 8000 pont. Always late, that Pippin. Pippin. Hatásos belépő volt. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Hello, some szia. vendors, I strive to keep my customers satisfied. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Ez a 22k pont se... Megígyuk? Mert ugye azt mondja, hogy mindig megpróbálja átverni a vevőit. Hát hogyha ugye én mivel feliratkozó vagyok, én ugye másfélszorosan többet kapok, mint egy normál néző, tehát nekem most van majdnem 2k. És azért nem voltam olyan sokat nálad, mert ugye én is keresztbe streameltem. Szerintem ez a 22k, nem tudom neked, tehát ezt viszonylag, tehát ezt úgy kell neked tudnod, hogy mennyi idő, meg mennyi költség neked ugye ennek az előállítása. Idő az sok. Azt szerintem, hát nem tudom, ez a 22k, nem tudom, Harumi azért elég sokat van ott. Tehát tekintve, hogy nekem van nagyjából 2k, ha feliratkozó vagy, azt mondom, ezt a 22 000-et, ezt nem olyan túl nehéz elérni, viszont ezt még el lehet. Nyilván az ilyen, tehát a 8k, vagy nem tudom mennyi volt ez? Az alap csatornapontára. Ezének a figurának 8k, nem? Jól emlékszem? Tehát a 8k szerintem az ilyen az easy. A 22k, hát most én C-nél voltam, vagy vagyok a legtöbbet általában streambe. Nála van olyan 40k csatornapontom, azt hiszem. Úgy nem sok a 22k, hogyha, mit tudom én, vannak ilyen szavazások, tudod, és lehet nyerni mellé csatornapontot még. Vagy ha az ember feliratkozó, akkor össze lehet hamar gyűjteni. Ja, ezt majd kitapasztalod, hogy meg igazából Haruminál látod, hogy mennyire gyorsan gyűlik majd neki össze ez a, mit tudom én. Ne állíts még be szerintem,
Ezt vagy ha be is állítod, akkor meg tudod nézni nagyjából, hogy milyen gyorsan gyűlik neki össze a pont, aztán úgy tudsz kalkulálni. Nem tudom, hogy ő hogy kapja a pontot, mint admin, tudod? Vagy mint modi. Tehát, hogy ő ugyanúgy kapja, mint egy normál aha. Ja. Hát akkor úgy lehet, hogy tehát mint követő, mint egy követő, ugye, ő nem kap ilyen kis boostot. Az úgy lehet, hogy kicsit lassabb. Tehát én annyit lennék ott, mint ő, akkor lehet, hogy most már nekem meg lenne az a 22k a figurára. Csak mondtam valamit, tehát... Na mi legyen, megígyuk a potion-t, vagy ne? Ja, amúgy igen. Ígyuk meg. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Na? Ez az. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? Na, mindjárt megnézzük, mit árul. What are we looking for today? Hát vegyük meg ezt a két A fine potion-t. choice. Exactly what I would have chosen. Thank you for stopping in. I appreciate it. Revelio. Revelio. Ez mit csinál? Ó. Ja, hogy ilyet elő tudunk majd állítani. Mandragóra. Fókusz. De amúgy nekem van? Vagy nincs meg? Nem értem, hogy miért nincs meg az a... Felix Felicissam. De ott van egy barlang bejárat. Na mindegy. Nem. Pókok. Ó, itt megy ezzel. Megy a vonat.
visszünk. Meg tartok egy gyors üszünetet, elmegyek hozok inni. Aztán meglátjuk, honnan folytatjuk még, meg mit mond a csávó. Hello, szia! Kapcsolok valami lámpát a háttérben, eléggé sötét van most már. Le kell szállnunk. Ezt nem akartam. Na, mindjárt jövök. Fél pillanat. Mindjárt jövök, gyorsan hozok inni. Egy 3 perc. Na, itt vagyok. Does it get it? Oh, cica. Megsimogatjuk a cicát. Amúgy mi ez a... Nekem eddig nem volt itt a közvetítésemnél ez a reagálás fül. Come on in. Healing potions are a specialty here, should you need any. Most láttam, hogy van ilyenem. I delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any trouble? Aha. I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with.
Na? Valami jutalmat várunk érte, vagy... Ilyenkor mit? Tehát... Most mondjam neki, hogy kéne valami hozzájárulás, vagy pedig csak köszönjük meg. Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. By the way, I found this book of potion recipes in Cambridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? Hello, hello. Oh, I had no idea it was hers. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Na ez mi? Az igen, 500-at kaptunk. Az mondjuk nem rossz. Ja, ezt nem tudjuk. Még megnézni, hogy ez mennyit is ér. Ez a bagyos se néz ki rosszul, mondjuk. Szóval ez kicsit elegánsabb. Legyen a bagyos. De 500-at kaptunk érte. Az mondjuk nem annyira rossz. Nézzük meg, milyen questünk van még. Jó, ebből még kell 7 darab. The Puzzo. Professor Sharp. Hogwarts. Nem. De ez hol van most? Közben nem... nem látszik a térképen az jel. Nézzük meg, hogy ez itt mi. Cső. Miért rángatózott? Thomas Brown. Akarunk mi még... Nem akarunk mit semmit venni, nem? Mi a legdrágább? Add a legdrágábbat. Nothing like finding just the right thing, is there? Jó, hát ezt megvettük. Visszük is be az isibe az asztalunkat. Nem. Nem. Ez kell nekünk. Én az iskolába be lehet repülni? Így módon? Vagy ott is kírja, hogy le kell szállnom. Ide be lehet, jó. Hát akkor nincs gond.
Revelio. No. Melyik legyen? Sconfringo. Csináljuk meg, tanuljunk meg minél több spellt. Nyéki. Nyéki. Sebastianhoz megyünk. És várunk. Nem annyira szimpi nekem amúgy ez a gyerek, de a múltkor nem köpött be minket. It's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Na akkor vezess. There's a secret passage just here. It's well disguised. Bemegyünk. Szerintem ez Narnia. Fix Narnia. Bízzatok bennem. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister. Ez nem a szükségszobája, nem? Nem ezt akartam. Mi volt ez? Lumos. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. És akkor most mit I should csináljak? tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, Lumos sits between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. De szerintem ez a szükségszobája. We've never been caught. Nem akartam összetörni. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how you found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with Mardekar Malazar. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here.
Na, akkor lássuk. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is confringo. Very well. You're getting it. Hát, Ready to actually try it out? persze. Incendio! Best to keep the undercroft Nem, intact. nem, bocsánat. Ez az. Confringo! Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Nem. Confringo! Incendio! Confringo! Confringo! Incendio! Akkor most már be tudunk állítani még egy ilyet. Ez nem lesz rossz. Incendio! Confringo! Expelliarmus! Ja, hogy még azt is. Confringo! That's it! I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you Ugye told a me könyvlapokról van about the szó port most. key and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Nézzük. Tehát most elmondhatjuk neki az igazat, vagy nem mondunk el semmit. Viszont, tehát nem köpött be minket a múltkor, tanultunk tőle egy új varázslatot, és elhozott ide. Tehát én azon vagyok, You hogy... must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret undercroft. Bár van You egy can kis trust me. All right. elővigyázatosság bennem, mégiscsak egy I can mardekáros. see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard Most magic? téged nem zavar ez That's what a we're sok trying to find spoiler out. amúgy? And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember,
Keep this place between us. Nem When I mondjuk head ezt to senkinek. Feldcroft, I'll send you an owl. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Most meg lettünk fenyegetve? You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Confringo! Incendio! Expelliarmus! Accio! Menjünk le utána? Nem tudunk lemenni. Hú, nagyon szimpatikus volt. Ez nagyjából a Malfoy karakterét hozza ez a gyerek. Malfoy pajtásét. Hogwarts nyomja az ipart. Na még egy új varázslat. Kár, hogy amúgy csak 4 varázslatot lehet egyszerre használni. Nem, itt már felvettük. Italians and a historian's uniform. It was brilliant solving those old treasure maps. The cotton fell out of my ear during a mandrake. Mi ez a felhő? Bolond. Meg van bolondulva Hogwarts. Begin. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Na, ez a szükségszobája. Ez lesz a... Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Bizony. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need.
But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Incendio. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. Ez is jó. Ezzel is el tudjuk tüntetni. Revelio. Where in Merlin's name is that elf? Itt van valahol. Ez mi? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own to locate Deke. Yes, Professor. Megtalálta a régi iskolatáskáját. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Incendio. Revelio. Van egy csomó ilyen dolgunk már. Most ide miért nem akar felmászni? Nem tudom. Csak lehoztam. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Lesett a páncélja. That's not helpful, you worthless pile of tin! Revelio. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio. What was that? Egy kulcs. Was that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Valami suttogott. Na ez érdekes lesz. Ez itt valami
Az itt valami rejtvény lesz. I hope that house elf can find us in here. Revelio. Nem jöttünk már el nagyon attól a helytől, vagy lehet valahol körbe menni vajon? Na várjunk. Sütben. Az lehetséges. Na, ezért. Az előbb beszéltem hozzád. Azt hittem itt vagy. Jó, hogy neked van egy kislányod, ezt látod, nem tudtam. Ja, nem, azt tudtam, hogy van feleséged, viszont azt nem tudtam, hogy van kislányod is. Kérdés, hogy vajon kimenni ki tudok? Ne. Igen? Na, ez új. Ez új. Kitoljuk. Az a baj, hogy be ezt nem tudjuk vinni. Szóval akkor valahol máshová kell cipelni. És hova tűnt? Ez így elég érdekes, hogyha így kell betolni, és tényleg itt kell átugrani. Ugye Google-val nem tudunk varázsolni. Hát nem. Hát nem ezt kell csinálni akkor. Hát nem. Na jó van, mindegy. Akkor menjünk tovább. A házimanó. Hozzájöttünk. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. Some olyan Dobby light. Be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant.
Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Ugye a szükségszobája az konkrétan úgy alakul át, illetve úgy jelenik meg, ahogy arra az embernek szüksége van rá. Megadom. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. Revelio. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Oh. Aha. Szóval azok a cuccok, amiket találtunk, de ugye nem volt szintjük. Amúgy. Az ősi mágiával többet sebzünk. Mi az még? Hát ez semmi. Volt még valami, nem? Vagy ide volt 2? Csávó még nem upgrade-elte, viszont ez elég kemény. Tehát akit az Imperió átokkal eltalálunk, az a személy többet sebez. Ugye az Imperió átokkal annak az a lényege, hogy másokat tudunk befolyásolni. Tehát azt fogja csinálni, amit mi akarunk. Az a lényege. Need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I don't have anything for this at the moment. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Megszállni. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Most ez amilyen
HQ lesz itt nekünk? Melyik ez kell nekünk? Na várjunk. Most ez csak a kinézet, igaz? Aha, ez a kinézete. Ez elég gót, nem? Melyik legyen? Ákos? Nézzük. Ki melyikre szavaz? Ez elég jól néz ki, nem? Legyen ez. Hogy tudom forgatni? Rotate. 2-4. Aha, szerintem is. Ez itt jó lesz, nem? Vagy ott a könyves polc. Mondjuk mindenhol ugyanúgy néz ki. Úgy értve, hogy legyen itt. Nekem több ebből nem kell. Nézzük meg ezeket. Ugye 4-es volt az előző. Az ott nem jó. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Ezt a falra kell rakni? Tegyük oda. Hát ez annyira nem. Asztalok. Na. Jó kis ebédlőasztal. Milyen színű legyen? Ez biztos nem. Rózsaszín legyen? Amúgy ez a lila nem volt olyan rossz szerintem. Decoration. Nincs semmi. Itt sincs. Ó, elnézést, tehát itt még azért vannak. Még vannak dolgok. Aha. Hát, talán ez. Vagy ez. Legyen ez. Az annyira nekem nem jön be. Ez se. Az első vagy az utolsó. Szerinted, Ákos?
Első, ez ilyen kicsit ilyen szolidabb. Ugye az utolsó. Utolsó OP? Legyen az utolsó. Mi? Azt itt raktunk már le egy ilyet. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. Szerintem I csak shall egy linger eset. a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Ja, igen. Lehet... Ó, szőnyeg, hát nyilván teszünk le szőnyeget. Nehogy megfázzunk ám ezért. Mezitláb, mikor... Na, az a kérdés, hogy... Jó. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. De a Wingardium Leviosát már tudjuk. Hát ez nem... Milyen képek vannak itt? Nem tudom, szerintem egy Szűzmária festmény kéne ide a falra. Az hiányzik. Egyik se nyerte le tetszésemet. Asztalok. Ezek mind dekorációk, igaz? Na, ez viszont ellen... Ezt ide áttesszük. Hogy? Szerintem amúgy... Ezek ugye hílek. Hát adjunk neki. Adjunk neki. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? De ezt már... Ó, ja jó, oké. Most megnyugodtam, azt hittem, hogy... Tegyünk le még egy szőnyeget? Tegyünk le még egy szőnyeget.
bánom is én. Még fali dekorációt kell kiraknunk. Hát a tükröt annyira nem. De nem jó, ez nincs Szűz Mária szobor, vagy Szűz Mária festmény, így nehéz. Tegyünk mindenhova egy tükröt. Ez ilyen jó kis fürdőszoba tükör. Szűz Mária festmény héján ez lesz a... Mennyit kell még? Ó, még egy. Nem hiszem el. Akkor még veressünk ide egy képet. Az a biztos. Mondjuk ezt. Tök mindegy, mi van rajta. Fejebb. Persze. Nyomassuk. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Szóval ezzel meg tudjuk majd változtatni a színét, a kinézetét, meg hogy... Szerintem ezzel... Hát nem tudom. Jaj. Nem tudom... de... Hogy tudom... De hiába nyomom hosszan az L2-t, nem csinál semmit. Ez kurva idegesítő. Hogy lehet eltávolítani? Incendio! Oh dear. Deke thinks perhaps you didn't know Deke was near. De tudtam, hogy itt vagy. Jó, akkor változtassuk meg erre. Szuper. Change the color. Legyen mondjuk sárga. És hogy tudom
megváltoztatni a nagyságát. I have some questions about alteration, Professor. Yes? How do I use the altering spell? Simply aim your wand at a conjured item that you would like to customize and cast the altering spell as I showed you. You can change an item's appearance in a number of ways, as well as move the item around the room. What can I customize with the altering spell? Alteration allows you to change the appearance of items you've conjured. You can change color, pattern, or style. Thank you, Professor. Kíváncsi vagyok, hogy most... I'll be here if you need anything else. Oh. My bad. Message. Ne készíts ki idegileg. Nem azt. Jó, van, meg lesz ez. Meg lesz ez. Nincs hely neki a lámpa miatt. Figyeld. Az lesz a tax, hogy nem. Sütty. Ezt innen elrakjuk. Majd nem fér ide. Nem a szobát. Ez csak ezt így. És utána ezt. Hogy van a tulajdon megcsinálva? Ugyanígy, nem? De így miért nem engedi? Lelóg a sarka. Ez még mindig nincs meg. Nem. Ez még mindig nem jó. Valamit nem jól csinálunk. It's no herbology, Professor, but some plants here seem to be ready to harvest. De minek van?
I have some questions about alteration, Professor. Nem, nincs kérdésünk. Nem tudunk kérdezni többet. Nem értem, hogy mit kell csinálni. I'll be here if you need anything else. Azt értem, hogy meg kell változtatni a... Nem Protego. Ja, hogy így a méretét beszarsz neki. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Ez nagyon ez nagyon... Legyen az. Might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke... Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Na, ez már valami. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Szerint itt fogunk kijutni. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. Oh. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Hát, akkor igazából van egy nagyon frankó kis pecunk. Mit tudunk csinálni? Óha! Hát micsoda? És tudunk itt csinálni magunknak elvileg a túloldalon ez kész van már. Tíz perc. Mennyi van most? 11 darab. Hát akkor abból már nem csinálunk többet. No, akkor megvan a szükség szobályás szösszenet. Az a nagy helyzet. Revelio. És ugye ilyenkor eltűnik. Ó, nagyon kemény. Ha meg idejövünk, akkor feltárul előttünk. Nagyon durva. Félig fej nélküli Nick.
milyen questünk van most jelenleg? Na, várjunk, kaptunk egy bagoly postát. Ez ki? Aha. Ugye elvittük a csávónak a múltkor a dolgokat. Aztán most úgy néz ki, hogy ad még egy küldit. Mi ez? Nem? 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 Ez Professor Garlic? Nem? Akkor nincs is ezen? Na várjatok, le kell utazni akkor Roxmortsba. Aha. Akkor leutazunk Roxmortsba. Adott a csávó egy mellékküldit nekünk. De most ezt nem értem, hogy miért... mi van a stream elementszel, most kétszer bedobta ugyanazt a dolgot. Kétszer bedobta ugyanazt az értesítést. Szerzünk egy kis pénzt. Na várjunk. Ez a Pippin csávó írt nekünk. Nem ez a csajhoz jöttünk, na várjunk. Várjunk. Na, kész van? Kész is vannak? Aha, ja, tier 1-es. Ó, na, ezért majd dob be, hogy gondolod. Átdobhatod a Discordon, aztán megnézem, kíváncsi vagyok. Hello there. In the market for potions, are we? A csávó küldetés miatt... Most idióta vagyok, de nem. I hope to see you again. Farewell for now. Hallod? Ezt nézd meg. Itt van. Hogy látogassam meg. Erre most itt vagyok, és nincs küldetés. Nézd meg. What can I do for you today? Ez mi arany? Nem értem. I hope to see you again. Farewell for now. Hát akkor edd ki. Át lettünk verve. Ezt lehívott minket ide fölöslegesen. Jó van, hát ha már itt vagyunk, akkor megcsináljuk ezt a mellékküldetést. Beszélünk a csajszíval. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine, Willetsy, charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but
I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes. If you wouldn't mind. What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at 11 years old. It sticks with you. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind. Students Most pillangókat fogunk követni. Szerintem ez reflekció amúgy a... Ugye volt a... Nem tudom... Melyik részben? Várjál? Az Aragóg, az a... Na várjunk. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Első rész, tehát ez a... Az első részben volt, ugye? Ez mik ezek az állatok itt? Farkasok. Micsoda bundákat dobáltak itt ki. Szóval szerintem ez reflekció a Ronnak a... There they are. She wasn't making it up. Rám agrúzik. You might get an answer about these butterflies. What have you done? Mi van itt? Ez nincs most benne. Elég erősek ezek a lények. Ezeket meg már nem tudom, ugye? Fölvenni, mert tele vagyunk. No, azt kezdtem el mondani, hogy szerintem ez a pillangókövetés, ez a reflekció a Ronnak a kijelentésére. Ugyanis ő mondta az első részből, hogy miért nem követ, vagy nem is, bocsánat, második rész, hát a titkok kamerájában volt, hogy miért nem követhetünk inkább pillangókat, ugye, akkor a pókokat, mikor a pókokat követték. Hello. You're the ones who released treasure, aren't you? That was a mistake. Incendio. Stupid. I want to make the same mistake my colleagues. Stupid. You plan to creep up on it, but it won't work. Not with me. Még jelez valamit ott fenn.
út. Most, a térkép lát valamit, amit én nem. Na mindegy, nevermind. Nevermind. Aha, ott van. Here I come. Eltűnt. Hát itt volt. Ez kell nekem az a könyv. Ez hogy lehet, hogy... Az egyik pillanatban még ott van, a másikban meg már nincs. Hopp. Ez is kell nekünk. Itt repült felettünk megint egy. Ezt lehet, hogy most csak már behalucináltam. Ott megy. Zonkó csoda bazára. És még egy hiányzik. Most már csak megkeresem, nem? Egy darab hiányzik. Most, ja, ez egy cica volt. Azt hittem virágot lehet fölvenni. Vagy gyógynövényt, vagy valamit. Van egy ládikó. Ez belül van. Aha, az ilyen bezáródó láda. Nem. Itt is van a 15. Hello there. Please, come in. Let me know if you need help finding anything. I'd say that looks as if it was made for you. Hát nem. Tehát nem tudom osztani véleményedet, mert ez nem nekünk készült, az a nagy helyzet. Na viszont ez. Ez már amúgy, ez már egész jól néz ki, csak hát ez... Ez nincs képesség hozzáadva. Ez nem jó. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're worrying far too. Nobody's looking at you. Why did you buy me a second pair? I hate these socks. Novelty socks at that price can't be passed up. Be thankful. Akciós volt az okni. De visszamegyünk. Talk about you taking down. Oh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Hello, Miss Willardsie. Well, what happened? Did you find them? Nem is emlékszem, mit kaptunk. I did, and I followed them into the forest, but I'm afraid there was nothing to see. Oh, I see. Nonetheless, I'm grateful that you tried. It was very brave of you, really. Well, thank you. You take care, my friend.
Akkor visszaállítjuk. Erre az a baj, hogy vannak olyan szituációk, amikor támadás kell. El kell mennünk a professzor Garlickhoz. De az a kicsit érdekes, hogy a Wingardium Leviosa ez az. Ez Report Professor Fig. Itt van egy mellékküldi. Hát nem bánom. Semmi. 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 Nem. Most azt nézem, hogy hol vannak mellékküldetések, de ez az egy van. Ez az egy mellékküldetésünk van jelenleg. Hol volt? Le. What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court. The ever-changing game. All in the wrist. That was one for the ages. Nothing to it. Ez lehet legurul. Missed the mark a bit on that one. Try to beat that. Ez 80 csak. Wait, did I win? I won. Jaj, de jó neked. Nagyon jó neked. We should have bet a few galleons on that round. Care to go again? I'm game for another round. Grand. You could use the practice. Ó, én kezdek most. Summoner's Court. The ever-changing game. De nincs az Isten, hogy ezt amúgy nem úgymond számítógép vezérli, tehát egy elakad. I'll let you have that one. Legszebb öröm a kár öröm. Semmi irigység nincs benne. Ott is van, 80 pont faszi. That was one for the ages. Nothing to it.
Tessék, 110 pont, nekem ez bőven elég. Not bad. Not bad. Well done. You beat me. Bit of good luck, that's all. Melyik legyen? Nem szerencse volt, vagy az, hogy nem kell Come now, Leander. There's no need for that. Fine, you're good. Better than I am, at least. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Leander, there's no easy way to say this. Well, actually, there is. You're not cut out for it. Well, you could have found a harder way to say it. But perhaps you're right. I'll let the others know you're good enough for them. Úgy mi múlik, hogy milyen színűt lövünk? Erre rájött már valaki? Mindjárt 19-esek vagyunk. Na. Oh, meg kell néznünk Csáót. Meg kell néznünk a csávót, hogy mi a helyzet nála. Csávó miket nyög itt? Jézusom. Ákos, nem tudom pontosan, azt hiszem 5 darab emotot tudsz hozzáadni. First nem. Tehát érdekelt státuszba 5 darab emotot tudsz hozzáadni egyszerre, nem? Vagy 6-ot? Nem vagyok biztos benne, hogy mennyit. Azt tudom, hogy nem nyílnak föl... nem nyílik föl az összes hely. Csak azt nem tudom biztos, hogy mennyi az annyi. Revelio. I was hoping to see you. No? You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. Miért ismétli meg minden mondandónkat? When I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book.
The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Rackham. I look forward to meeting him. How did this jackdaw get the pages from the book? Múltkor itt nem tudtunk följönni. Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. This looks promising. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Jó lenne valami jó sapkát találni, mert ez a pelenka sapka elég kezd most már kicsit cink lenni. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Hello. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the Portkey, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin.
You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Oké, megkapjuk a jelölést a térképen. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Biztos. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Nem mondjuk el senkinek. Kettő per 8 vagy 3/8 a main questnek a... You can't imagine how It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Már megcsináltuk. Robbantottunk Szétrobbantottunk már pár lufit. Ez is egy spell, amit... Ez mi a pék volt? Biztos, hogy itt van egy pergamen? Nincs. Azt hittem. Elmegyünk, megtanuljuk ezt a másik spellt. Csak először... Jussunk ki az iskolából. Hú, ez nagyon susmogott a szekrény. Aha. Ez 2. Ez 3. Kell itt lennie még egynek. Valahol. Ki is jöttünk a területről, az a legnagyobb baj. Kettőnek kell lennie valahol. Ja, ott van. Itt van. De mi akkor... azután jelenik meg az utolsó, hogy ezt kipukkasztottuk? Igen. Ezek szerint. Ez megvan.
Kell 5 darab a túloldalról. Hogsmeade Station. Roxmarts pályaudvarról kell még. Cső. Aha, már látom őket. Ebből kipukkasztottunk már múltkor 2-t, nem? Csoki, mi újság van? Jól vagy? Még egy. Lát valaki még egy lufit? Speciál. Ez hol van? Kell lenni még egynek. Ott van. Brilliant. Mi? Jó. Nyomjuk a Hogwartsot. Tudunk már elég sok spellt. Viszonylag. Aztán most megtanulunk megint egyet. És aztán folytatjuk tovább. Ez egy mellékküldi megint. Most kaptuk igazából. Jött a posta. Nem is tudom, ki küldte. Van ez a questünk még? Ja, igen. De azt nem értem, tehát ezt a spellt tudjuk már. Ki küldte akkor? Ő. Nem. Csaj volt. Ez is volt már. Nem. Nem tudom, ki küldte, de ez biztos, hogy csaj olvasta fel. Ja, ő volt az. Adam Kogawa. Ő a repülés tanár. Kizárt dolog, mert nem tudom. Hát én se. Hogy megyünk oda be? Hát azt tudom, hogy megyünk be, de oda hogy jutunk föl? Erre? Létezik? A szobájába kell menni, vagy? Hát ez lejjebb van. Hát erre nem. De akkor ki... Holdon. És nem tudok kimenni. Eris. Itt kell. Itt kell felmenni. Hát én bejövök ide. How did you get on with those tasks? Journey from Hogwarts and flying. Na, Madam Kogawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Yes, Professor. That's good to hear.
Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Ez nagyon jó. Well done. Kösz. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Ezt most meg kell prezentálnunk kell. Melyik a... Talán ez nem annyira jó. Incendio. I think it's rather difficult, but do continue to practice as long as you like. Kinesthesia is a powerful learning tool. Jó az a spell. Csak. Nem. Incendio. Confringo. Glacius. Vajon, hogyha... Incendio. Confringo. Megfagyasztjuk. Ezt meg tudjuk fagyasztani. Hát csak egy foldban. Érdekes. Érdekes. Kaptunk egy-két dolgot, de egyik se túl jó. Az például gatya. Ez maradhat. Ezt a spellt még nem is tudjuk. Akkor... Ez jól néz ki. És ez mi? Az is jó. Az is, az Expelliarmus is egy sötét varázs. Expelliarmus, Confringo, Incendio. Na mindegy. De pulzó. De hol van ez a, hol van a Professor Sharp? Professor Garlic wants me to win. Csak az a baj, hogy ezt nem látom a térképen. Szóval, ja.
Tehát itt se látom a mellékküldetést, itt se. Ó, itt van egy. Az baj, hogy ő beszélni akar velem. Na most hadd olvassam el még egyszer. Na, várjunk. Nem. Milyen focus potion? Nincs. Aha, ja, hogy meg kell vennünk. Ja, jó, értem. Ide megyünk, és ide utazunk. Jaj. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Meg kell vennünk a potion receptet. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Focus potion recept. A wise decision. Thank you. Invisible potion recept. Vegyük meg az összeset, igazából biztos, hogy meg kell vennünk ugyanúgy. I hope to see you again. Farewell for now. Úgyhogy ezért Ákos, nem voltál itt, azt kérdeztem, hogy tudod-e, hogy mennyi hely van alapból érdekelt státuszba az emótoknak? 5, nem? 5 hely van alapból. Az jó. Korog a gyomrom pedig. Na várjál, itt volt ez? Nem. Nem. Na most ezt nem tudom hova kell menni. Hadd olvassam még egyszer a questet. Most el kell készíteni? De nem, tehát... Érdekelt státuszba nem kapod meg az összes helyet, nem? Tehát partnerként tudsz még több helyet feloldani. Vegyünk egyet. Ja, ez elérhető neked. Aha, ja, jó. I hope to see you again. Farewell for now. Maxima. Itt nem tudunk csinálni.
Aha. Ja, így értem. Az a baj, hogy kell ez a cucc most. Tehát nem tudjuk megcsinálni a Focus Potion-t. Flux Wed Steam. Azt kéne nekünk letölteni. Egyik se néz ki úgy. Ez a baj 500-ba kerül. És ezt hol lehet most szerezni? What? Most meg vagyok egy kicsit lőve. Ja, nem tudom, hogy ezt hol lehet szerezni. Treasure, de írná, hogy ez volt az. Ez volt az. Nem, Fluxweed. Ez valami növény lesz. Trials of Merlin. Az a baj, hogy ezeket el kell készíteni. Ha menjünk ide, hát ha találunk valahol. Looked rather dark in there. Never stopped me before. Hát ha találunk itt valahol. Ugye, megbeszéltük, hogy nincs fall damage. Hello. Nem tudom, ez ilyen cuccot hol lehet találni? Hogy őszinte legyek. Erre voltunk. Azt mondom, hogy nézzünk körbe. Pénz. Mindig jó. Revelio. Itt van holdkő. Ez nekünk kell. Lehet meg kéne kukkantani valahol egy ilyen bandita tábort.
Sehol egy ellenfél. Pedig az érdekelne engem, hogy mi dobhat ilyen dolgot. Ez a baj, még nincs ez az alapanyag, nem nagyon tudjuk elkészíteni. Ezek 20-asok, de ezek mire lövöldöznek? It isn't Nora Travis, precious little guy. Just how many witches are with you? They want to buy out. You will fall! Confringo! Stupefy! One less poacher in the wizarding world. Ez nem az. Ez sem az. Nem. Revelio. Ott van benn valami. Gomba. I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in mid-air. Simply complete a few tasks and then come and see me. I'll check your Expelliarmus! What's that? Avoiding our problem. Stupefy! Miskolc veszélyes hely. Csak ott nem így lövöldöznek. Incendio! Hát még mindig nem kaptunk olyat, ami nekünk kell. Accio! Incendio! Confringo! Expelliarmus! Nem. Ez megint csak heal. Ez a baj. Nem tudom, mi dobja ezt a szart. Revelio. Pénzem se sok van, mert megvettük az összes receptet. Nagyot megy ez a jel. Ugye ki tudom védeni. Aha. Ez a dodge. Na, zsír. Jól néz ki. Ezt nézzük, mit tanultam. Ott van egy láda. Nem tudom.
Isn't Nora Treadwell's Expelliarmus. Nem tudjuk kiszabadítani. De mik ezek még itt? Pókok. Azt a mindent. Mit oldottunk fel? Feloldottunk valami. Jutalmat. Azt írta, nem? Csak olyan gyorsan elment a kép, hogy... Ez a baj, tetves pókok. Not my fault you're a deadly great spider. Pókok meghaltak. De van itt benn valami, ami... Nem ez kell. Nem tudom, mi ez az anyag, ami kell. Ez biztos, hogy itt nincs. Az a baj, kis öreg, hogy téged nem tudunk kiszabadítani. Milyen aranyos. Nem tudjuk kiszabadítani sajnos, mert nincs... Nem tudjuk még a varázsigét hozzá. Sajnos az Alohomóra varázsigét meg nem tudjuk. De van itt még. De miért az összes csöves engem támad? Nem tudok mozogni. You'll need to be quicker than that. Incendio! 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 Capringo! Stupid one. So less. Not like that. Incendio! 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 Capringo! Stupid one.
Ez egy erősebb sötét varázsló volt már. Kapok 9-et. Ez valami denevér. Nem kaptam még semmi olyasmit, ami nekem kéne sajnos. If it isn't Nora Treadwell. Incendio. Hey, that's mine! No. Mi van? Hol van ez? Aha, itt. Az baj. Feel a burning sensation. Clever. Incendio. How does that feel? Na? Confringo! Stupefy. Accio. Incendio. So. Confringo. Potato! Reducto! Confringo! Stupefy. Accio. Confringo. Expelliarmus. The beasts are safer now. Oh, here's a pleasant surprise. Milyen meglepetés. Milyen szörny van biztonságban? Viszont a szörny biztonságban van most. Álomfogó. Hát az a funkciója konkrétan, amit mondasz. Tehát ezek az álomfogók, ez annak, aki hisz benne, azt a célt szolgálja, hogy miközben alszol, előzi a rossz álmokat. Ha erre az akasztós díszre gondolsz, akkor annak az a funkciója. Hipogriffek. Annak az a funkciója. Ezt az ágyat fölé kell akasztani. Revelio. Opa. Nem akartam én bántani.
Igen, az az, amit Ákos mond. Az a funkciója, meg amit én is mondtam. This will be more useful when I have something to identify. Akkor, ja, hát ez elég nehéz. Oksé. Focus Potion. Edurus Potion. Mennyi lóvénk van? 593. Kell vennünk még egy potion. Meg kell néznem, hogy mit jelent ez az use them. Mi az a kifejezés? Ezt nem ismerem, azt az első szót. Tehát ezt bevallom, férfiasan, hogy ezt a szót nem ismerem. Aha. Ebből tudok még csinálni. Egyidejűleg kell őket használni. Csinálunk egy ilyet is. Jó, akkor viszont vissza kell menni. Vissza kell menni ide. Ide. Mert vennünk kell egy potion-t. És egyidejűleg kell használnunk. Hello there. In the market for potions, are we? A wise decision. Thank you. Matt. Ez is. Miért? I hope to see you again. Farewell for now. De bakker, most ez mi?
Oksi. Hát megcsináltuk azt, ami oda volt írva, hogy használjuk egyidejűleg. Hát használtuk egyidejűleg. Ez beszarás. Elköltöttünk 500 pénzt. 500 pénzt a semmire. Hallod? Nem tudom, hogy mi ez. Most ezt meg kell néznem. Most ezeket hogy lehet, össze lehet ezeket keverni, vagy... Vettünk egy ilyet az előbb, és belőttük mind a kettőt, és nem történt semmi. Nem tudom, mit kéne csinálni akkor. Sajnos. Úgyhogy nem nagyon tudok hozzászólni, hogy ez most miért volt. Nem. Illetve, bocsánat, de rájöttem, ezek csak kinézetek. Mindjárt megmutatom. Mindjárt megmutatom. Tehát ez úgy néz ki, hogyha bemész ide, és így, akkor itt ki tudod választani, hogy hogy nézzen ki. Tehát megtartja ugyanúgy a statisztikáját a dolognak. Aha. Tehát bejössz ide, és csak rányomsz tehát megnyomod nálam a négyzetet, és akkor itt be is állíthatod, hogy ne legyen rajtad, viszont a statisztikája megmarad a dolgoknak. Meg ugye azokat is föl tudod venni, amik eddig voltak. Viszont itt meg ugyanúgy jelzi, hogy megvannak. Ja, vannak elég hülyén néznek ki. Nekem ez a szemüveg, ez jó így. És akkor itt is ugye ez a kollekció van. Most ez van nem, ez volt beállítva. De ez mind csak az, hogy néz ki. Tehát nem igazából nézek. Most mintha lovagi páncélban lennék, tehát ezek talán... Hát ez... ja. Ez? Ez nem néz ki rosszul. Ez sem mondjuk. És így. Ja.
Így esetleg. Ez így jó, nem? Na hát, ha valaki így meg tud ölni, akkor úgy érzem, hogy perelnem kell. Akkor perelnem kell. Valaki lovagi páncélba megöl. Jaj. Ezt kell először levenni. Hát ezt a szemüveget inkább hagyjuk. Nem. Nem. Ez jobb. Ez volt eddig is? Ez. Ez jó. Ez meg igazából nem is látszik, csak a csukán nagyjából. Na, lássuk, hogy tudunk egyáltalán valamit változtatni. Deluxehoz. Hát én csak ezért kaptam. Hippogriff skint. Hippogriff skint kaptam. Szerintem én is, de mindjárt megnézem, itt van a tok előttem. Ja nem, én csak hippogriffet kaptam papíron, meg egy adag Felix Feliciszt. A kesztyűt azt nem cseréljük le. Ez jobban adja. Itt semmi, ugye? És már elég kemények vagyunk, tehát statisztikailag. Itt is van valami, úgy nincs. Jó, akkor nézzük meg. Ugye be kell mennünk a... Nem ezt akartam megnyomni. Ez a izé. Ja. Mindjárt befejezzük amúgy. Megcsináljuk, megnézzük még ezt a küldetést, aztán utána befejezzük. Honnan, melyikben van a csaj? Itt? Itt. Aha, ha még fél órát nézed, akkor megkapod az utolsót. De ezt már tudjuk. When you're finished with them, come and see me and we'll work on the charm together. I look forward to it. Szerintem a csaj akar becsármolni minket. Jó van, megyek át oda majd. Bár csak 9-ig nézem a streamet, mert lesz meccs. Mit tettél? They're meant to help you hone your magical skills outside of the classroom. Thus preparing you to... When you're finished with them, come and... Én is kezdek ilyes lenni, de én szerintem már... Én nem vacsizok amúgy soha. Meg valamit. Ja nem. Mandrake. Multiple enemies. Aha. Tehát ezt kell használnunk, vagy? Ezt kell használnunk ellenfeleken.
Jó. Akkor innen fogjuk folytatni majd a holnapi nap folyamán. És mindjárt mentek egyet. 8 óra. Ja, 8 órát beleraktunk a sztoriba, plusz, 11. Tehát 11 óránál járunk most jelenleg. Jó. No, srácok. Akkor én köszönöm szépen mindenkinek az itt létet, meg a beszélgetést, meg az időt, meg mindent köszönök. Ákos, megyek át akkor hozzá, találkozunk ott folytatjuk. Aztán ennyi, holnap meg folytatás. Csoki, neked is köszi, hogy itt voltál. Én köszi, hogy itt voltatok, köszi még egyszer. Holnap akkor találkozunk valamikor, nem tudom, délután folyamán. Aztán folytatjuk a küldetéseket, meg a sötét varázslók kiiktatását. Köszi még egyszer. Sziasztok, hello, hello.